Kedves kollégák, kedves szoftverfelhasználók, kedves barátaim! Szeretnék nektek bemutatni egy statisztikázási módszert, ahol a riportok, menü, gyors statisztikák, menüpont alatt rejtőző lehetőséget kihasználva egy kollégának segítenék. A kérés az arról szólt, hogy egy olyan statisztikát szeretné megnézni, hogy egy adott alapítványi bizonylaton melyik állat milyen szolgáltatást kapott, és ezt állat sorrendbe. Nem úgy, ahogy a számlán szerepelt. Javasoltam neki, hogy egy jó statisztikát készítsen, úgyhogy alapvetően ez a videó neki készül, de gondolom, hogy másnak is segítség lehet. Tehát a riportok menü gyors statisztikákba rejtőzik ez a csodálatos modul, melyből az eladások fül egy adott időszakra vonatkozó eladásokat mutatja tételszinten, ez általában mindig az aznapi eladásokat szokta hozni. Hogyha kíváncsiak vagytok, hogy a mai nap mit adtatok el, akkor ide beléptek, nyomtok a dátum alapból a mai napra van állítva, tehát jelenleg december 17-e van, ezért ez december 17-én van, nyomtok egy szűrés gombot, és megjelenik a mai eladás. Nekem még ma nem volt eladásom, ezért nincs benne semmi, emiatt választottam egy tágabb időszakot. A bevételek tételsora az, ahol egyéni statisztikákat tudunk összerakni, és az alapból egy ilyen üres ablakkal indul, nekem itt már össze van kattintva egy statisztika, ezért láttok itt adatokat. És ez itt egy pivot tábláról szól, ami annyit jelent, hogy ti tudjátok összehúzkodni magatoknak a statisztikát, amit szeretnétek látni, mégpedig itt a fent lévő elemekből a lenti modulba. És ez úgy néz ki, jelen esetben nekünk bizonylatszám adataira van szükségünk, tehát itt kiválasszuk, most a végén van, de egyébként meg valahol itt szokott szerepelni a bizonylatszám, középtájt. Azt mondom, hogy a sorokba a bizonylatszámot szeretném látni. Látjátok, az adott időszakra vonatkozó adatok meg is jelentek. Szeretném látni az állatnak a nevét a bizonylatszám után a sorban, és szeretném látni, hogy milyen cikkeket kapott ez az állat, illetve szeretném látni, hogy mekkora összegben, nettóban. Szeretném látni, hogy ugyanez mennyi volt bruttóban, és szeretném látni a mennyiségét is ezeknek a tételeknek. Jó, a technika átad a kerekítés miatt hozza, hogyha azt ki akarjuk zárni, akkor miután összekattingattuk az adott statisztikánkat, akkor van lehetőségünk szűrőket alkalmazni. Többek közt, ha egy adott bizonylatszámra vagyok kíváncsi, akkor megnyomom ezt a kis töltsért, és kiválasztom az adott bizonylatszámot, vagy számokat. Majd ezek után, hogyha zavar mondjuk a technikai állat, vagy bármilyen extra információ, akkor azt szintén ki tudom szűrni. Most választok a Advanced technikát is, igen. Itt meg leszűrök mindenre, kivéve a technikai állatot. És akkor ezeknél a bizonylatoknál látom cikkenként, hogy mennyi volt a nettó, bruttó, illetve az adott tételből a kiszámlázott mennyiség, vagy kibizonylatolt mennyiség. Jó. Na most, hogyha ez egy gyakran használt statisztika lesz, akkor javaslom ezt elmenteni. Az oszlop kialakítás és szűrések mentése gombbal el tudja menteni a doki, és itt a menüben meg fog ez után jelenni. Látjátok, van is itt nekem már egy bizonylatok, állatok szerinti sorrend lehetőségem, ami pont ezt a statisztikát hozza be azonnal, melyben már egy szűrés is el van mentve. Itt látjátok lent az aktív szűréseket. Tehát, ha nincs adatotok itt ezekben a mezőkben, akkor az két okból lehet. Az egyik, hogy le vagytok szűrve valamire, ami az adott idő periódusra vonatkozólag nem hoz adatot, vagy egyáltalán nincsen adatotok még ebben a modulban, az pedig attól lehet, hogy nem lett ez a szűrésgomb megnyomva egy adott periódusra. Akkor megragadom az alkalmat, hogy megmutassam, hogy tudtok mondjuk egy cikk top listát csinálni, mert az még egy gyakori kérdés szokott lenni. Amit én szeretnék itt elérni, hogy megnézzem, hogy a tavalyi évben mennyi darabot adtam el, mondjuk a MaxiClearből. Ehhez nekem szükségem van ugye egy cikknévre, ezt beteszem ide a sorokba, és szükségem van egy mennyiségre.
Ezt meg idehúzom az adatokhoz. Ha mindezt havi bontásba szeretném, vagy esetleg éves bontásba, akkor azt meg idehúzom az évet az oszlopok tetejére. Első körben kijelölöm én itt a cikkek mellett az adott Moxiclear-t. Nyilván akkor tudom kijelölni, hogyha mindenféle szűrőtől megszabadulok. Ugye jelenleg itt ez a bizonyos szűrőt kikapcsolom, és remélhetőleg erre az időszakra már szerepel nekem a Moxiclear. Még nem. Akkor választok egy hosszabb időszakot. Mondjuk január 1-től december 17-ig. Ez így a tavalyi évre nem sok mindent fog hozni, hiszen a tavaly még nem volt ebből az adott termékből. Rászűrtem. Mivel több a lehetőség, vagyis több a választási lehetőség, ezért jobb gomb szelektollal kijelölöm az összeset, amit itt fölhozott, és jelenleg leszűrtem ezekre az adatokra. Most megnézzük, hogyha 2019-et írok én itt be. Szűrésgomb vagy Enter, én most Entert nyomtam. Arra is működik a szűrés. Hát jelenleg nincsen adatunk. Választok egy olyan terméket, ami létezett a tavaly is. Mondjuk legyenek a biokánok. Így. És a Moxiclear-eket, azokat mondjuk akár ki is vehetném. Oké. Hát a biokánnal is befürödtem. Jó, akkor a jó öreg alkohol az csak kiment engem, most itt bízom benne. Nincsen 2020-nál régebbi adatom. Szerintem egyszerűen nekem ekkora az adatbázisom. Valószínű, hogy teszt módban nincsenek benne adataik, de azt gondolom, hogy így, hogy kattingattam, értettétek a lényegét. Meg tudom mutatni mondjuk havi szűrésben. Látjátok, első hónap, nyilván itt a rendezés egy picit fura, de első hónap, második hónap, harmadik, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, és így tovább. A rendezést meg tudjátok variálni, mondjuk a cikknév szerinti rendezést, illetve a számokat is tudjátok a szerint jobb gombbal, hogy mondjuk a számok alapján rendezzen, illetve a hónapokat is tudom rendezni. Jelenleg szöveges mezők a hónapok, és ezért vannak itt a 1-es környékén a 11-10, meg a 12, majd ezzel valamit kezdünk előbb-utóbb. Jó, bízom benne, hogy érthető volt ez a kis rövid összefoglaló, és hát jó statisztikázást kívánok mindannyiatoknak, sziasztok!